kiemelt ügyek osztálya. Őket hívják, amikor más nem segíthet. Szereztünk takarítónőt. Bemutatom az új főnökét. Bunkóbb vagy, mint amit igyekeztem elfelejteni. A nagymenő. Na végre valami, megérte bejönni. Szemét. A profi. Megmentetted a kislány életét, és a szüleiét is. Az agy. Van egy ötletem. Másodperceként több ezer fényképet ellenőrizés, mindezt egyetlen arckép alapján. A dögös. Te nem vagy normális. Mit mondtál? A léleklátó. Miért akar még hazudni magának? Az ököl. Nem kell, szerintem a most készülgessél a bal egyenesemre. Persze, mert most tekert fel a bandást, jó erősen, aludjál abba. A mester. Gyereknek és a szüleinek ne essék semmiféle vándorlása. Ez parancs. Vita nincs. Ez remek lesz. A törvény szolgálatában. Egyetlen bizonyíték sem maradhat titokban. Egyetlen bűntény sem maradhat megoldatlan. Az igazságnak ki kell derülnie. Mindenki kamuzik, mindenki át akar verni, mert én csak egy senki vagyok, ugye? Action. Újra töltve.